Ellen, gratulálok a Fisher üzlethez. Köszönöm, Baxter. Figyelj, Paul! Squash? Hív fel. Péntek megfelel. Nincs időm. 8:30-re asztalom van a Dorsiában. Szuper tengeri panorámával. A Dorsiában, péntek este, ezt meg hogy bulisztak ki? Szerintem Lóri. Megint hencegsz? Új kártya. Mit szóltok hozzá? Ó, nagyon szép. Fantasztikus. Tegnap hoztam el a nyomdából. Jó a színe. Csontszínű. A betűtípus Cillian Rayennek nevezik. Baromi klassz Batman, de ez semmi. Ezt nézzétek. Tényleg király. Tojás részén Romália betűtípussal. Mi a véleményed? Szép. Jézusom, ez tényleg szuper. Agy nélkül, hogy lehet ilyen jó ízlésed? Nem hiszem, hogy Bryce-nak jobban tetszik Van Patten kártyája, mint az enyém.